Sok szeretettel köszöntök mindenkit, ez itt a Mobil Arena YouTube csatornája, amin egy rapid tesztünk lesz. Alanya pedig a kezemben is látható Samsung Galaxy A37, ami ugye az A-szériás Samsungok legközép kategóriásabb középső darabja, vagyis egy néptelefonnak szánt készülék, és hát mondanám, hogy ez lehetne egy rövid rapid teszt is, mert gyakorlatilag, hogy nagyon kevés paraméterben tér el ez a telefon a 2 évvel ezelőtti Galaxy A55-től, tehát most jutott el az A30-as széria oda, hogy a 2 évvel ezelőtti A50-es széria tudását megrökölje, de ettől függetlenül nyilván azért vannak lényegi eltérések, egyrészt egy kicsit a kialakítást kapcsán is, másrészt pedig kicsit a kamerák kapcsán is, úgyhogy ássuk is bele magunkat. Kezdjük rögtön az árazással. Ez a telefon Magyarországon hivatalosan 6 GB RAM-mal és 128 GB belső tárhellyel 170 000 forintért került piacra. Külföldön, Európában ilyen 430 euró körül van. Viszont hát ugye tipikus Samsung megoldás, hogy a szolgáltatóknál lehet olcsóban is hozzájutni. Például tudunk olyan szolgáltatóról, ahol jelen pillanatban ez a telefon feltöltőkártyával is 140 000 forintért hazavihető, és ez egy olyan tendencia, ami valószínűleg a következő hónapokban is folytatódni fog, tehát a Samsung telefonok is általában magasan nyitnak, aztán fokozatosan csökken az áruk, például ugye az előtt modell az most már 100 000 forint körül elvihető, tehát azt lehet mondani, hogy nem feltétlenül érdemes rögtön akkor megvenni, amikor piacra kerül. Már csak azért sem, mert ez a 170 000 forint, meg a 6 GB RAM, az már önmagában is egy picit úgy érezni, hogy túlzó, mármint nem a RAM, hanem a forint, és hát ez azt is jelenti, hogy egyelőre ez egy picit drágább így a kártyafüggetlen piacon, mint amennyit egyébként így hardveresen képvisel. És akkor rögtön menjünk is bele. Az első dolog, amit érdemes észrevenni, hogy ez egy elég kecses telefon, tehát meglehetősen vékonyra sikeredett, mindenképpen vékonyabb, mint az előzmodell. Ugyanakkor viszont más szempontból meg nagyon tipikus Samsung, ami azt jelenti, hogy megvan a vertikálisan elhelyezett 3-as kamera sor, megvannak a megfelelő helyen levő gombok, alul megvan a 2.0-as Type-C, a SIM tálcahely, a 2 nanoSIM-et tehetsz be, de eSIM programozására is van lehetőség, és egyébként pedig így a formavilág, az arányok, az anyaghasználat, az IP68-as védelem, az mind olyan, amit a Samsungtól megszokhattunk, amit mi egyébként kedvelünk mostanában a Samsung telefonokba, hogy a hátlap annak ellenére, hogy szép fényesen csillog, relatív jó tapadást biztosít, tehát nem akar az ember kezéből kiugrani, úgyhogy ilyen szempontból oké. Ami viszont egy elég alsó kategóriás Samsung megoldás, hogy szemből nézve, hát nem szimmetrikusak a kávák, az alsó káva vastagabb, amitől van egy ilyen kis Jennifer Anistonos álla ennek a történetnek. Ez ugye az olcsó telefonoknak az egyik ismérve, és ezúttal is a Samsungnál ezt használják. Nem annyira esztétikus, mint amennyire lehetne. A kijelző, ami rajta van, az 6,7 hüvelykes, Full HD felbontású, egy Super AMOLED kijelzőről beszélünk, ami 120 Hz-es frissítésre képes, nem LTPO, ami azt jelenti, hogy vagy 60, vagy 120 Hz-en pörög. Ez azt is jelenti, hogy az Always On Display is 60 Hz-en megy, és hát van egy pár problémánk ezzel a kijelzővel. Az egyik az, hogy ez egy 8 bites panel, vagyis HDR tartalmak megjelenítésre nem képes, annak ellenére sem, hogy a telefonban egyébként van HDR támogatás, sőt tud HDR felvételeket készíteni, de HDR-ben nem tud visszanézni ezen a panelen. A másik dolog, hogy azért fénysűrűségben nem annyira decens, mint sok konkurens ezen az árszinten, ugye itt lehet a Xiaomi-ra is, meg a Honorra is gondolni, de azért napfényben is látható marad, csak van ennél fényesebb panel is ebben az árszegmensben. És a harmadik gondom pedig az a kijelzővel, hogy nincs benne DCL sötétítés, hanem csak PWM, viszont a PWM-nek a frekvenciája relatív alacsony, mert 480 Hz-es valószínűleg. Remélhetőleg nem 240, mint az előzmodellnek volt, de az is bőven kevés ahhoz, hogy akik erre érzékenyek, azok ne kapjanak tőle fejfájást. Na, hardware. Hát ez egy 1480-as Exynos, ez már nem egy friss chipset, 4 nanométeres, viszont rendkívül takarékos, de erősnek semmiképp nem mondanám. Ennek aztán az az eredménye, hogy vannak bizonyos ilyen mikro megdöccenések a menüpontok között, amikor használod, UFS 3.1-es a tárhely benne, és hát igazából ennyi pénzért lehetne benne egy kicsit erősebb hardware, mert érezhető, hogy sok ponton szűk az üvegnyaka. Ugye a AAA játékok futatásánál azért vannak már bizonyos grafikai dolgok, amiket érdemes lejjebb venni, hogyha megfelelő sebességgel akarsz játszani, tehát multimédiában sem annyira erős, tehát tényleg azt lehet mondani, hogy ez egy középkategóriás vas, nem jó mindenre, és bizonyos lassulások itt-ott néha-néha előfordulnak,
Annak dacára, hogy egyébként ugye ez egy Android 16-ra épített One UI 8.5, ami a Samsungnak egy ilyen nagyon régóta csiszolgatott, nagyon kifinomult rendszere. Aki Samsungról jön, annak nem lesz benne sok meglepetés, más telefonról érkezel, akkor nagyon gyorsan át lehet rá szokni. Egy nagyon kulturált, jól testre szabható, kellemes kezelőfelület. Ha nem lenne elég benne a testre szabhatóság, akkor le tudod tölteni a Good Lockot, amivel még tovább tudod testre szabni. Tehát tényleg ez egy jó cucc, ráadásul ugye a NOx védelmi rendszer része, ami azt jelenti, hogy ilyen céges flottákba is szívesebben illesztik be IT rendszergazdák ezt a telefont, mint bármelyik másik kínai konkurenst, tehát flottás készülékként azért ez valószínűleg egy slágertermék lesz. Ez a kezelőfelület annyiban egy picit ki van herélve, hogy az AI funkciók azért csak szőrmentén vannak meg benne. Egyrészt ugye vannak még mindig olyan nyelvek, többek között a magyar, amiket egy csomó funkció nem támogat, diktafonban leírat, hívás közbeni fordítás, ezek nem működnek. Vannak bizonyos képi trükkök, amivel lehet például eltávolítani dolgokat a képekről, meg a tükröződéseket elvenni róla. Nem annyira szofisztikált, mint egy drágább Samsung telefonban, és természetesen rajta van a Gemini a teljes eszköztárával, karikázás kereséssel, meg egyéb dolgokkal, szóval abból a szempontból viszont nincsen hiányérzetünk, de hogy azért ez nem egy ilyen nagyon AI-osított készülék, miközben szintén azt tudom mondani, hogy ebben a kategóriában már vannak olyan konkurens gyártók, akik egy sokkal szélesebb AI eszköztárat biztosítanak a felhasználók számára. Na, és kamera. Hát azon, hogy nem nagyon álltak neki itt a kamerán frissíteni. Van egy 50 megapixeles főkameránk, valószínűleg egy Sony IMX szenzor van benne, de a Samsung szokott variálni ezzel akár gyártási folyamat közben is, hogy hol Samsung szenzor van, hol Sony. Van egy 8 megapixeles ultraszélesünk, autofókusz nélkül, ami hát azért már papíron sem tűnik annyira ütőképesnek, és a harmadik kameránk egy 5 megapixeles makró, aminek olyan nagyon-nagyon sok értelme nincsen, leszámítva azt, hogy a tettek van autofókusz az ultraszéles mögé, akkor teljesen felesleges lenne, így azért vannak olyan dolgok, amikor néha jól jön. Az előlapon pedig 12 megapixeles az előlapi kamera, ami 7,6 megapixelben jobb fotókat csinál, mint 12-ben, és az érdekes, hogy a hátlapi kamerára viszont azt tudjuk elmondani, hogy ha az 50 megapixeles módot használod, akkor lassabban fognak elkészülni a képeid, mert tovább tart a mentési folyamat, de jobbak lesznek az 50 megapixeles képek, mint az ezekből készült 12 megapixeles bindelt verzió. Ez valószínűleg valami algoritmikus trükközés, még a jövőben ugye ez fejlődhet is, hogyha jönnek rá frissítések, de pillanatnyilag az van, hogy a nappali fényviszonyok között a 12 megapixeles képek azért nem rosszak, de mi jobbat tudnánk csinálni abból az 50 megapixelesből egy jó képszerkesztővel, mint amit maga a telefon csinál, úgyhogy ez itt még lehetne egy picit dolgozni. Este már azért a főkamerával látszanak a korlátok mindenképpen, de még a használhatóság határán belül marad. Az ultraszéles kamera, hát az egy gyengébb eresztés. Egyrészt azért, mert 8 megapixelről felskálás 12-re, és már 8 megapixeles sem valószínűleg nem a célos, csak ugye azt nem látjuk, mert az, amit 12 megapixelbe előállít, az vonalélesség szempontjából sem igazán jó, meg részletgazdaság szempontjából sem igazán jó, meg agresszív az ajkezelés a szélen, szóval, hogy nappali körülmények között sem teljesen oké, este pedig az nagyon gyengére sikeredik az a történet, úgyhogy azt mondanám, hogy az ultraszéles kamera az inkább ilyen futottak még kategóriás ebben a történetben. Ha videózni szeretnénk, akkor a főkamerával lehet 4K30-at csinálni, az ultraszélessel nem. Ha 4K30-ra vagyunk, akkor ugye maradunk a főkameránál. Nem is rossz egyébként az, amit kiprésel magából, nappali körülmények között érdemes használni főleg. Este statikus felvételeket tudsz inkább csinálni vele, ha mozogsz, akkor nagyon zavarják a szemből érkező fényforrások, és hullámossá válik a fókusz, amit hát hajlamos ilyenkor nagyon gyakran elveszíteni. Az ultraszéles kamerával ugye Full HD-ba tudsz videózni, hát az nappal sem lesz jó, ott láthatóan a dinamika is gyengébb, meg alapvetően a részletgazdaság sincsen meg, és este pedig az ultraszéles kamera kifejezetten gyenge lesz, szóval ott semmi esetre sem mondanám, hogy érdemes vele dolgozni. Szóval nem egy multimédiás csoda, de hát ugye ez az A3-as, vagy A30-as széria sosem erről volt híres, viszont azért elvártuk volna egy picit többet fejlődjön, mert lenne rá tere egyrészt, másrészt meg hát ugye van egy csomó konkurens, akik bizonyos szempontból többet tudnak így multimédiás témákban, úgyhogy ez egy picit csalódás, de egyrészt lehet szoftveresen még ezzel javítani az idők során, másrészt pedig hát gondolom a Samsung nem akart nagyon rátolni az A37-et az A57-re, és hát meghozzák azokat a kompromisszumokat, amik hát azt segítik, hogy vagy az emberek vegyenek egy drágább Samsungot, vagy pedig fogadják el, hogy ennyi pénzért ez jár.
Az akkumulátorunk 5000 mAh, hát ez A33 óta így van, tehát nem változott semmit, ami elég szomorú. Ugyanakkor viszont jóval kisebb helyet foglal el, azért tud ennyire vékony lenni ez a telefon. És ami viszont jó hír, hogy 45 wattos töltésre képes a készülék PD szabványon, ami mindenképpen egy előrelépés az előző modellhez képest is, meg úgy egyáltalán azt mondod, hogy 45 wattos töltés, az már az így elfér, tehát nem mondom, hogy villámgyors, de hát azért jóval több, mint a 25, ami a korábbi években volt jellemző erre a kategóriára, szóval a Samsungnál, szóval, hogy ilyen szempontból van előrelépés, és miután ez egy nagyon takarékos chipset, ezért a telefon simán kibír egy napot, ha nem nyüstölöd nagyon sokat, akkor benne van a 2 napos üzemidő is, és ezt ugye ebből az 5000 mAh akkumulátorból hozzák ki, de miért ez azt jelenti, hogy ugye nagyon takarékos a chipset, másrészt pedig azt jelenti, hogy nagyon jól van optimalizálva rá a szoftver. Szóval, ez egy nagyon átlagos, nagyon középkategóriás, nagyon Samsung, ami egyszerre jó meg rossz. Egyrészt jó, mert akik ehhez vannak hozzászokva, azok valószínűleg nem fognak benne csalódni, tudják, mit kapnak, ismerik a rendszert, ismerik a funkciókat, nagyjából azt hozza, amit egyébként elvárnál tőle. Másrészt viszont hát innovatívnak éppen nem mondanám, nagyon kevés előrelépés van az előző modellhez képest, és látszik, hogy bizonyos komponenseket a Samsung még 2 évvel később is szívesen újra felhasznál, ugye az A55-ből jön át egy csomó része ennek a telefonnak, tehát, hogy azért ez egy budget telefonnak van számva, ahhoz képest viszont egyáltalán nem kezd olcsón, úgyhogy én azt mondom, hogy ez tipikusan flottás telefon, meg tipikusan az a telefon, amit a szolgáltatótól majd egy hűség hosszabbítással nagyon jó árfekvésben ki fogsz tudni hozni, és miután 6 évig garantálja rá a Samsung az Android update-et, ezért egy hosszú távra tervezhető dolog, akkor, hogyha elég neked az a tudás, mind kamerában, mind hardwareben, amit ez a telefon biztosít. És megbízhatóság, kezelhetőség, összeszerelési minőség szempontjából viszont abszolút azt hozza, amit a Samsung telefontól elvársz, plusz ugye nagyon jól lehet integrálni egy IT infrastruktúrába is, tehát céges telefonként valószínűleg nagyon sok fog belőle gazdára találni. Ennyi fért ebbe a Rapid tesztbe. Van egy írásos tesztünk a Mobilarinán, azt betettem majd a leírásban, nyugodtan olvassátok el. Ha pedig úgy érzed, hogy ez egy hasznos tartalom volt, és még nem vagy feliratkozva, akkor itt az óriási lehetőség, hogy ezt pótold. Ha pedig már feliratkozott állapotban nézted ezt a videót is, akkor nagyon hálás vagyok a kinültetett figyelemért, tartsd meg jó szokásodat, és találkozunk nagyon hamarosan egy következő videóban. Sziasztok!